Sziasztok! Megmutatok a telómon pár dolgot. Mondjuk galéria, fényképek, meg a YouTube-on. És nem kérdeztétek, de én mondom, hogy telefonon új YouTube-on van, ezért nem tudom folytatni, ezért majd tableten folytatom. Tableten folytatom, és ezért nem tudok majd többször videót kirakni, vagy válaszolni. Bocsánat, csak este van. Ugye nem vagyok tableten, ezért. Na, akkor szerintem kezdjük ezekkel. Magamat nem mutatom akkor se, ha el van takarva az arcom. Hoppá, ezek nagy csetképek, ami baj. Szóval, max így. Sokan kérdeztétek, új Facebookom lett. Szóval, Facebook nevem és profilom. Már egy ez a profilom, ez maga borítom. Ennyit szerettem volna. Sziasztok! Bejelölhettek, csak akkor írjátok rá, ha rám írtok, hogy feliratkozót vagyok is, akkor tudni fogom. Személyes adatot nem írok le. Na, sziasztok!